A Gódú társast hátrányos helyzetű gyerekeknek alkottuk meg, hogy játékosan ismerhessék meg a foglalkozások világát. Jó volt, és meg lehetett abból tanulni, hogy többféle munka van. Nekem nagyon tetszett az a játék, és az volt benne a legjobb, hogy sokféle munka van, féle munkák is vannak, amelyeket meg lehet tanulni felnőtt korig. Társaságban lehetett játszani párban, megtanultuk, hogy ki mit szeret a legjobban. Amit szeretnék megtenni felnőtt koromban. Hogy cukrász szeretnék lenni. Szeretnék sütni, sütit, fagyit, szeretet tenni, és a vásárlókat boldoggá tenni.